Nyilvánosságra hozatal 10. évad, 13. rész. Köszöntelek a műsorban. David Wilcock vagyok, itt vagyok Korei Gudival és nagyon sok megbeszélni valónk és kérdésünk van, ami Korei nagyon izgalmas helyzetjelentések kapcsán merültek fel, így aztán úgy döntöttünk, hogy egy epizódban meg fogjuk válaszolni ezeket a kérdéseket, mert olyannyira sok érkezett. Íme az első kérdés. Első kérdés: el tudnád kérlek magyarázni, hogy milyen előnyökkel és hátrányokkal jár, hogy a naprendszerünk külső védőkorlátját eltávolították. Ez azt jelenti, hogy olyan lények, mint például a drákonidák szabadon jöhetnek-mehetnek, ahogy csak akarnak. Korei: igen, nekem azt kommunikálták, hogy a korlát lehullásával most a portálrendszer teljesen nyitva van, és hogy lények jöhetnek és mehetnek a portálrendszeren keresztül, de ezt extrém módon, nagyon erősen megfigyelik. Az egyik helyről a másikra történő ugrás elektromos visszajelzéseiből meg tudják mondani, hogy hány ugrást tettél, hány célpontot érintettél mielőtt megérkeztél volna a végállomásodra. És ezzel le tudnak követni téged. Azt mondták, hogy bárki, aki képes kimenekülni a portálrendszeren keresztül, egész hátralévő életében futni fog, mert a környéken többé nincs igazán biztonságos menedék a negatív csoportok számára. Wilcock: említetted korábban, hogy a drákonidák egyfajta nagy enklávéval rendelkeznek a naprendszerünkben. Ha ők itt ragadtak, akkor számukra egy nagy vereség lesz, ha ez a napvillanás bekövetkezik. Korei: a napvillanás előtt mindannyian egyfajta sztázisba vagy az egyik ilyen időbuborékban mennek, ahol megbújhatnak, ami ez az energia keresztül halad a naprendszerünkön körülbelül 1000 év alatt. És azt tervezik, hogy aztán visszajönnek és újból visszaszerzik a fennhatóságukat. De amikor ez a napvillanás bekövetkezik, a mi kötelességünk lesz lemenni oda és gyökerestül kitépni őket. Második kérdés: Sigmund azt mondta neked, hogy intuitív empata a seggem. Egy másik ember azt mondta neked, hogy azt hiszem ezt arra akarta érteni, hogy te nem vagy intuitív empata. El tudnád magyarázni pontosan, hogy mire akart gondolni ezzel az állítással? Korei: igen, minden bizonnyal arra értette, hogy az intuitív megérzésem pontatlan volt. Wilcock abban a feltételezésben hitt, hogy az intuitív empaták bámulatos pszichés képességekkel rendelkeznek és mindig igazuk van. Korei: igen. Alapvetően az volt a benyomása, hogy ha pszichikus vagy, akkor mindent tudnod kell. Oka van annak, amiért 3 intuitív empatát használnak egy helyzetben. Azért, mert még annak ellenére is, hogy fel vagyunk erősítve ezekkel a szérumokkal, egyikünk sem 100%-osan pontos. Harmadik kérdés: végső soron a drákonidák csak gyalogjai a mesterséges intelligenciának, ami manipulálja őket. Ha mesterséges intelligencia az, ami valójában felelős mindezért, és ha még mindig nem lesz legyőzve, amikor a drákonidák már igen, akkor honnan fogjuk tudni, hogy nem válunk-e a mesterséges intelligencia rabszolgáivá? Korei: nos, e folyamat részeként, amikor a napvillanások sorozata megtörténik, miután a nap kiér a szoláris minimumból, körülbelül 11 évig marad a szoláris minimumban, arra számítanak, hogy amikor kiér ebből, azt nagyon látványos módon fogja megtenni. És amíg a minimumban van, akkor is várnak néhány villanást. Néhány ezek közül már megtörtént. És a napvillanások sorozata alapvetően egy elektromágneses impulzus lesz a mesterséges intelligencia számára. Az összes technológia, amiben a mesterséges intelligencia lakik, meg fog semmisülni, és a mesterséges intelligencia jel nem lesz képes szétterjedni az űrben a mi térségünkben az energia miatt, ami kiáramlik a napból a kozmikus hálózatból jövő visszacsatolásként. Hogyan fogjuk megelőzni a technológiánk pusztulását, ha ez megtörténik? Kemény időszak lesz. Életek fognak elveszni. Néhány nagyon rossz dolog fog bekövetkezni, de el fogunk jutni egy pontra, ahol sok szakadár civilizáció, pozitív civilizációk, miután ez megtörténik, ők ezt egy lehetőségnek tekintik arra, hogy lehozzák az összes fejlett technológiájukat mindenki számára a bolygón egyszerre, és ne csak néhány elit országnak adják át, és aztán hagyják, hogy mindez leszivárogjon a többiekhez.
Szóval léteznek olyan technológiák, amik kellően erősek és ellenállnak a napvillanásnak és működőképesek lesznek, miután ez megtörténik. Azt gondolják, hogy néhány technológiájuk eléggé le van védve ehhez, de abból, amit elmondtak nekem, mindegy, hogy milyen mélyre mész a föld alá, a hatás oda is le fog érni. De úgy érzed, hogy miután ez megtörténik, képesek lesznek olyan technológiát kibocsátani, amiket használni tudunk majd. Igen. Negyedik kérdés: ha a mesterséges intelligenciát végső soron egy elektromágneses impulzusként kiüti a napvillanások végső sorozata, a legnagyobb, mostantól számítva 10 vagy 11 éven belül, mi akadályozza meg a mesterséges intelligenciát abban, hogy visszahúzódjon ezekbe a fotonokba, amikről azt mondtad, hogy magukban hordozzák a mesterséges intelligencia jelet? Korai, 1000 év múlva ez a jel vissza fog térni a naprendszerünkbe. Egyszerűen egy más típusú technológiát fogunk majd kifejleszteni, és tudatában leszünk a mesterséges intelligencia veszélynek, és képesek leszünk mérsékelni azt. Vilkok, szóval végső soron ez ott van mindenhol, de ez olyan lesz, mint amikor egy immunrendszer megtanulja, hogyan legyenek antitestei, hogy harcoljanak ellene. Korai, így van. A mesterséges intelligencia jel szét van sugározva számos különböző galaxisba körülöttünk. Nem tudunk elbújni előle. 5. kérdés: William Tompkins arra ösztökélt bennünket, hogy vegyünk részt mi is ebben. Mit gondolsz, hogyan tudunk mi is részt vállalni ebben, ha le akarjuk győzni a drákonidákat és meg akarjuk gyógyítani a társadalmunkat? Korai, ez nagyjából minden egyes embernek szól. Minden embernek el kell végeznie a személyes munkáját, hogy megbizonyosodjon róla, hogy nincs karmikus elakadása. És el kell kezdenünk a szándékainkra fókuszálni, vagy a társteremtő tudatosságunkra, egy pozitív végkifejletre. Ha közülünk minél többen teszik meg ezt, annál könnyebb lesz eljutnunk egy pozitív végkifejlethez. És most jelenleg azt látjuk, amit te Areir úgy emlegetett, hogy a nagy ébredés zajlik a bolygónkon. Vilkok, az, hogy fókuszáljunk a szándékunkra, egyfajta általános megnevezés. Tudnál egy kicsit specifikusabb lenni, hogy hogyan néz neki ez a fókuszáljunk a szándékunkra? Korai, ez olyan egyszerű, mint ami ennek hangzik. A szándékodat és energiádat, gondolatenergiádat, fókuszáld az emberiség pozitív jövőjére és pozitív végkifejletre. A fekete mágiájuk titka, hogy képesek bedobni ránk néhány morbid részletet vagy elgondolást egy kataklizmáról vagy valamiről, ami meg fog történni. Bedobják ezt a mi tudatosságunkba, és sok esetben az történik, hogy ezt mi megteremtjük a társteremtő tudatosságunk segítségével. Manipulálva vagyunk. Vilkok, szóval bizonyos értelemben nálunk van a hatalom, hogy oda irányítsuk ezt, ahová akarjuk. Korai, mindig is megvolt ez a hatalmunk. Csak tudatlanságban tartottak bennünket erről. Vilkok, akkor a drákonidák miért olyan erőszakosak a tetteikben? Ha csak azt teszik, amit mi megengedünk nekik, akkor miért olyan sikeresek ebben? Korai, mert mi megengedjük nekik, hogy ezt tegyék. Egyfajta hallgatólagos megállapodást kötünk azzal, hogy nem harcolunk ez ellen, és megengedjük magunknak, hogy manipulálva legyünk. Vilkok, ha kék avian oké, azt mondták neked, hogy fel kell tápászkodnunk a térden állásból, nem fejtették ki részletesen, hogy mit értették ez alatt. Igen. Ez azt jelenti, hogy mi, mint faj programozva vagyunk arra, hogy várjunk valakire vagy valamire, hogy jöjjön és megmentsen bennünket. Ez része annak a programozásnak, ami tudatlanságban tart bennünket a társteremtő képességeinkről. Ha egyszer felismerjük a társteremtő képességeinket, rájövünk, hogy nincs szükségünk megmentőre. Mi vagyunk azok, akikre várunk. 6. kérdés: annak érdekében, hogy valóban megszabaduljunk a reptiliánoktól, várnunk kell, hogy a napvillanás bekövetkezzen. Korai, igen. Hogy gyökerestől kitépjük őket, igen, mert ekkor fognak bemenni az ő kis sztázisos területeikre, hogy megbújjanak, és nem lesznek képesek kijönni az energiák miatt. Pocsik lesz nekik. Nem lesznek képesek kezelni ezt. És azt mondták nekem, hogy olyan lesz a helyzet velük, mintha hordóban úszó halakra lövöldöznél. 7. kérdés: szeretném,
ha kicsit világosabbá tennéd a következőt. Az emberiség kozmikus családja bejön és segíteni fog nekünk felemelkedni az emberi evolúció és fejlődés következő szintjére. Tudnád egy kicsit részletezni, hogy mi az a kozmikus család? Mi a fejlődés következő szintje? Nos, a kozmikus unokatestvérek családot alkotnak. Ők emberi lények, majdnem pontosan ugyanolyanok, mint mi, csak különböző típusúak, akik már átestek ezen a folyamaton. És az fog történni, hogy miután a szuperföderáció teljesen feloszlott, be fogják hozni az 52 helyi csillagklaszter lakóit, képviselőit abba a szuperföderációs létesítménybe, hogy interakcióba lépjenek velünk és segítsenek nekünk tanácsadóként. Tanácsokat fognak adni nekünk, amíg keresztül megyünk a folyamat többi részén. Vilkok, a kérdés genetikai és spirituális fejlődésre is vonatkozott. 8. kérdés ezen a ponton: hogyan fog nekünk az emberiség kozmikus családja genetikailag segítkezni? Kezdetben segítkezni fognak nekünk, hogy átvegyük a saját genetikai programunkat. Hogy ez mit foglal magában, azt nem tudom. De kaptam némi információt arról, hogy miután az emberiség rájön, hogy egy genetikai program zajlik és mi részesei vagyunk ennek, valamiképpen fel fogunk lázadni. Rendkívül feldúltak leszünk emiatt. Mindannyian azt gondoljuk magunkról, hogy ilyen gyönyörű szuverén lények vagyunk. Ezt követően hogyan fogjuk összerakni azt a tényt, hogy mi csak egyszerűen ezeknek a fejlettebb lényeknek a laboratóriumi egerei vagyunk. Elég nagy kognitív disszonanciát fogunk átélni. Kemény idők lesznek. 9. kérdés: milyen jellegűek azok a tanórák, amiken keresztül megyünk álmainkban? Ahhoz hasonló, mint amikor tanórán ülünk az iskolában, vagy ez inkább szimbolikus? Hogyan zajlik pontosan ez az álombéli oktatás? Nos, abból, amit elmondtak nekem, számos ember találkozik ugyanazon a helyen éterikusan, és egy tanteremhez hasonló helyen vannak, ahol időnként avatarként használtak engem arra, hogy embereket tanítsak, embereket, akik látnak engem álmaikban, mindig egy tanteremszerű környezetben. Ezt mondták el nekem. És erről nekem egyáltalán nincs emlékem. Mindig azt mondták nekem, hogy a felsőbényüknek avatarként kell használniuk engem, vagy valami ilyesmi. De amit megtudtam a kék avianoktól az, hogy valóban, nagyon sok mindent teszünk ebben az álomállapotban emberekkel, és segítünk képezni az embereket. Ez egy spirituális dolog, spirituális szintű. Vilkok, szóval tanórák vannak bizonyos esetekben. Így van. Ezek az emberek egy tantermi környezetként észlelik ezt az éteri eseményt. A felsőbb énjük úgy jeleníti meg ezt előttük, hogy ott ülnek egy tanteremben. Nem igazán ismerem pontosan, hogy mi zajlik itt éterikusan. Érdekesnek találom, hogy az egység törvényében az egyik legtöbbször használt kifejezés a felemelkedésre az érettségi. Én magam is sok-sok alkalommal álmodtam egy diplomaosztó jellegű ünnepségről. Szóval gondolod, hogy ezek a diplomaosztással kapcsolatos álmok szintén részei lehetnek ezeknek a tanóra jellegű elképzeléseknek? Lehetséges, de a diplomázás, amin keresztül megyünk, egy sokkal nagyobb esemény. Ez a nagy ébredés. A következő kérdés a galaktikus rabszolgakereskedelemre vonatkozik. 10. kérdés: azt a tényt tekintve, hogy az emberekkel ilyen széles körben kereskednek a galaktikus rabszolgakereskedelem keretében, a következő nagy lökés a jó és rossz közötti harcban a rabszolgasággal való szembeszállás lesz. És azok az emberek, akiket elhurcoltak innen, visszatérnek majd az otthonaikba. Igen. Már most is egy nagy háborút látunk az emberkereskedelem ellen. Úgy érted, hogy itt a Földön, az történik, hogy nagymértékű emberkereskedelem zajlik. Nem is igazán változott ez azon évezredek során, amiknek közepette mi azt gondoltuk magunkról, hogy fejlődünk. Ez ugyanolyan gyakori még ma is, de egy jó rész ennek, több mint 1 millió ember a rabszolgakereskedelem részeként más bolygóra megy. És ahogy elmondtuk korábban, számos különböző oké miatt adják el őket. Néha az történik, hogy a titkos űrprogram szövetség emberei bemennek, és ebben én magam is részt vettem, én is segítettem ebben,
és megjelölik az elrabolt áldozatokat. Időnként sokukat kimentik, és aztán elviszik őket egy olyan bolygóra, ami a maják ellenőrzése alatt államié, és ami alapjában véve egy gyógyító bolygó, ahová azért viszik az embereket, hogy meggyógyuljanak. Szóval ez már megtörtént. De amiről én beszélek, az az, hogy ez tömegméretekben fog bekövetkezni. Elmennek és megtalálják őket. Úgy értem, több millió ember van odakint, akiket eladtak és őket meg fogják menteni és visszaviszik, sok évre elviszik őket egy bolygóra, ahol meg fognak gyógyulni. Az összes traumájukat meggyógyítják. És amikor a gyógyulásukban elérnek egy bizonyos pontra, újra be fognak integrálódni a földi emberek közé. De e folyamat közben a földi embereknek tudomására hozzák majd, ha egy szerettük benne van ebben a programban is, hogy meg fog gyógyulni. 11. kérdés. Említetted, hogy láttál egy személyt a lokon, aki NASA kitűzőt viselt, és ezt még nem hallottuk tőle korábban a műsorban, vagy a beszámolóidban. El tudnád magyarázni, milyen jelentősége van annak, ha meglátsz egy olyas valakit, aki a NASA állítólag szimplább programjainak tagja és feltételezhetően nem vesz részt a mélyebb programokban. Korei, nemrégiben Emery és én beszélgettünk. A légierőnek van egy űrprogramja és űrhajós iskolája, ahol űrhajósokat képeznek. Fent van valahol a nagy tavaknál. Több tucatnyi űrhajós van ott, és ők azok, akik a katonai ipari komplexum űrállomásain szolgálnak és működtetik azokat a háromszög alakú űrhajókat, amik ebben a programban szolgálnak. És úgy tűnik, hogy meg van engedve nekik, hogy a Lok Bravo legyenek. És a Lok Bravo az egyetlen lok, amiről tudomásuk van. Egy teljesen más útvonalon lépnek be oda, mert azt mondták, hogy erről nem beszélhetünk ott a tojásfejűekkel, mert mi ugye a Lok Alfáról érkeztünk oda. Vilkok, szóval Emery említette a NASA-nak ezt a titkos részlegét. Mit gondolsz, mekkora lehet a mérete és kiterjedtsége a NASA titkos részlegének a nyilvános NASA-hoz képest? Korei, régen volt már, amikor erről tájékoztattak, több mint egy évtizeddel ezelőtt. Úgy értem, jó ideje már, de akkoriban mindössze néhány tucatnyi űrhajós volt ebben a programban. 12. kérdés. A NASA jelenléte a Lokon exopolitikai tényezők miatt van eltitkolva előlünk. A NASA megjelenése ott a közelmúltban történt. A Kübál csak egy csontot dobott a NASA-nak, hogy ettől kicsit jobban érezzék magunkat azzal kapcsolatban, amit csinálnak. Korei, nos, ez a NASA-nak a katonai ága, nem a PR részlege, amit mi NASA-ként ismerünk. A NASA katonai ágának, azt hiszem, jó ideje hozzáférést engedtek a Lok Bravóhoz. Egyszerűen csak nincs tudomásuk a többi lokről. Ők azt gondolják, a Lokra mennek. És én korábban Lok alatt a Lok Alfát értettem, mert nem akartam beismerni a másik két Lok létezését. Mert összesen 3 Lok létezik. A Lok Alfa, ami az a Lok, amiről mindig is beszéltem, a Lok Bravo és a Lok Charlie. Vilkok, szerinted a titkosná tud a katonai ipari komplexum titkos űrprogramjáról? Ők részei ennek. Vagyis ez ennek az egyik divíziója. Így van. És még egy kis bázisuk is van a Marson, amihez hozzáféréssel rendelkeznek. Mi lehet a funkciója annak a bázisnak? Kutatás és fejlesztés. Mit kutatnak? Technológiákat. Technológiákat építenek ki, hogy növeljék az ember lábnyomát az űrben, de nem veszik észre, hogy az már meg lett növelve. 13. kérdés. Egy korábbi epizódban említetted, hogy felmentél a maják hajójára és ott volt egy reptilián lény, aki embereket ölt. Hogyan volt képes ez a lény embereket ölni? Technológiát használt, vagy egyszerűen csak a tudatát fókuszálta ehhez? Hogyan csinálta? Korei, nem. Ez volt az egyik legbizarrabb dolog, amit valaha láttam. Egy csendes, pszichés ütközet zajlott. Nagyon fura volt. Az történt, hogy a maják felderítették ennek a lénynek a hollétét egy városban, amiről tudomásuk volt valahol Afrika déli részén, megfigyelték és egy ideje keresték ezt a lényt. Megállapították a hollétét és a technológiájukat használták, hogy kihozzák őt a barlangvárosból és áthelyezték a hajójukra. A hajón úgy tűnt, hogy a maják túlbecsülték a saját képességeiket, és azt gondolták, hogy képesek lesznek ezt a lényt rögtön sztázisba tenni.
Az történt, hogy ez a lény megjelent és nem tudtak megbirkózni vele, ő pedig a rendkívüli pszichés képességeit használva ölni kezdett, 5-7 maját megölt közülük. A fegyvert, amit használtak, így tartották, Korei úgy tesz, mintha egy fejszét tartana maga előtt és a fejsze 2 élét fogja, és a szemeik ezen rés felett voltak. Korei a fejsze középső behajló része felett néz át. És mögé bújva jöttek be a terembe úgy, mintha ez egyszerre pajzs és fegyver is lenne. Ez alapvetően amiatt történt meg, mert a maják alábecsülték ezt a lényt, illetve ennek a lénynek az erejét. 14. kérdés: a földön kívüliek befejezték-e a DNS-ünk feljavítását, vagy a következő nagy frissítésre a napvillanás után kerül majd sor? Korei, még mindig bütykölgetik és lefuttatják a különböző programjaikat, de sok genetikai bütykölgetést, ami jelenleg zajlik, olyan emberek végeznek, akik ezt a drákonidák parancsára teszik. Úgyhogy ez még mindig zajlik. Például influenza vakcinákkal és mindenféle más metódusokkal, vírusokat használnak szállítórendszerként, hogy genetikai változásokat idézzenek elő az emberiségen. Úgy tűnik, hamarosan elkezdjük majd nyíltan átvenni a saját genetikánk irányítását és egy ideig a tervezők útját fogjuk járni. Vilkok, a következő kérdés kapcsolódik egy olyan beszélgetéshez, amit nem régiben folytattam le Pete Petersonnal és némi zavart okozott. 15. kérdés: az Anshar lényei ugyanazok a magas fehérek, akikkel Charles Hell lépett interakcióba a Nevada sivatagban az 1960-as években. Korei, nem hiszem. A fizikai jellemzőik leírása nem egyezik. A tény az, hogy a hadseregnél az Anshart magas fehéreknek hívják, azért mert magasak, szőke hajuk és alabástromfehér bőrük van. De ez ahhoz hasonló, mint amikor számos különböző lényt szürkének neveznek, ugyanez igaz az északi típusúakra is, egy rakás különböző lényt északi típusúnak neveznek, leragadnak ennél. A csoport, amellyel Harles Hall interakcióba lépett, úgy tűnik, hogy egy teljesen más csoport. Értem a zavarodottságot, mert ahogy öregszenek, az Anshar lényei úgy lesznek egyre magasabbak. De elmondták nekem, hogy 4. dimenziós fejlettebb lényeknél ez eléggé megszokott dolog. Gyakorta részét képezi az életciklusuknak. Vilkok, a különböző fejlődési ciklusoknak. Így van. Igen. Szóval Pete ugyancsak elmondta, hogy a megnevezés, amit ezekre a lényekre használtak, kapcsolódott a kinézetükhöz. Ott vannak például a szauriánok, akik a reptiliánok lennének, meg ehhez hasonlók. Így van. Szóval ezek alapján a magas fehérek egyszerűen csak magasra nőtt lények, akinek fehér bőrük van. Így van. 16. kérdés: az összes különböző faj közül, akiket az 52 szemtanú között láttál, mindegyik ismerős volt a számodra, vagy láttál köztük olyat is, akit korábban még nem? Korei, nem. Volt néhány, akiket láttam a földön kívüliek elfogásával és kikérdezésével foglalkozó programban, de legnagyobb részt Mikán kívül mindenki új volt a számomra. De ami a fajokat illeti, számos olyan volt közöttük, akiket elkaptunk ebben a bizonyos programban. Vilkok, a többi 52 faj közül mindegyikük egy fajt képviselt, hány tudna minden nehézség nélkül elmenni egy földi ember mellett? Korei, sokan és sokan közülük jelenleg is itt vannak. Ezek a lények részei ennek a kozmikus békehadtestnek, akikről beszéltem korábban. Itt vannak, hogy segítsenek az emberiségnek és elvegyülnek olyan területeken, amelyhez etnikumot tekintve leginkább hasonlítanak. Ha egy csoport inkább ázsiainak néz ki, akkor az ázsiai térségbe illesztik be magukat. Tanulmányoznak bennünket, felállítanak egy tervet arra, hogy hogyan segítsenek nekünk. És ezen csoportok mindegyike a civilizációnk különböző aspektusai tanulmányozza, hogy megtudják, hogyan tudnak közeledni hozzánk egy programmal, ami segítkezni fog nekünk. Vilkok, amikor az egység törvényével foglalkozó fórumokat olvasgattam 19, 99, 20, 03 körül, nagyon sok ember zavarba jött a felemelkedés kapcsán, amikor is van egy szivárványtest felemelkedés, aminek során a testet teljesen átalakul fénnyé. Továbbá van a 4. dimenziós aktiválás, amiről az egység törvénye beszél.
Szerinted ezek felemelkedett lények-e, és ha igen, milyen típusú felemelkedésen mentek keresztül? Korei, igen, ők mindannyian általunk negyedik denzitásúnak tartott lények, és ugyanazon az energetikai változáson estek át, amint mi is. Újra rendezi a fizikai molekuláinkat, de ez sokkal inkább egy tudatosságbeli váltás. A tudatosságuk kibővült egy olyan pontig, ahol mondjuk egy kettődimenziós világból, ahol minden lapos, átmész egy harmadik dimenziós világba, ahol hirtelen mindennek mélysége lesz. Ilyesfajta tudatosságbeli váltáson fogunk keresztül menni, csak itt a 3D-s világ fog olyannak tűnni, mint a 2D-s. És ha egyszer ez bekövetkezik, elkezdünk másként gondolkodni és másképpen hatni egymásra. Megértjük, hogyan irányítsuk a társteremtő tudatosságunkat és hogy teremtsünk meg bármilyen valóságot, amilyet csak akarunk. Képesek leszünk irányítani az anyagot. Vilkok, de ha hirtelen léptek be a negyedik denzitásba, akkor nem látod őket nagyobb szemekkel vagy vékonyabb arcvonásokkal, vagy ilyesmivel. Korei, egyáltalán nem néztek ki másnak ahhoz képest, mint ahogy az átváltozás előtt néztek ki. 17. kérdés. Most, hogy az emberiség is tagja a tanácsnak, milyen gyakran találkoznak és ki képviseli az emberiséget? Korei, nos, az emberiség képviseli az emberiséget. Ez még nem vette kezdetét. Még nincsenek találkozók. Ez mind előkészítés és szervezés alatt állami. A jelenlegi szuperföderáció át fog esnie egy folyamaton, amikor is a projektjeit felszámolják. Szóval még nincsenek találkozóink. Vilkok, amikor azt mondod, hogy az egész emberiség képviseli az emberiséget, az azt jelenti, hogy lesz valamiféle kormányzati aspektusa is, hogy nem csak egy ember fog döntéseket hozni. Nem csak egy személy lesz. Nagy valószínűséggel úgy lesz, ahogy most is van, minden régióból különböző emberek, akik időközönként cserélődnek majd, képviselve annak a régiónak a demokratikus választását. Nem. Ők az egész földet fogják képviselni, de minden régióból lesznek képviselők, szóval tudni fogják, hogy mindenki teljes mértékben képviselve lesz. Mit értesz régió alatt? Ázsia, Afrika, és ott ugyebár különböző országok vannak, és mindegyikből lesznek majd nagykövetek, akik cserélődnek majd a program során. És ez azért van így tervezve, hogy mindenki hangját meghallják. Így van. Szóval ezek a képviselők összegyűjtik az információt arról, hogy az emberek mit akarnak és mit várnak, majd elviszik ezt és a tanács figyelmébe ajánlják. Pontosan. És egyszerűen csak az egész bolygót képviselik majd, de a saját regionális perspektívájuk alapján. És így módon a menedzsmentben egy teljes perspektívát kapunk minden régióról. Oké. A következő kérdés lehet, hogy zavaros lesz. 18. kérdés. Jelenleg ki adja a parancsokat a Solar Wardennek, a titkos űrprogram szövetségnek és a katonai ipari komplexum titkos űrprogramjának? Korei, ez nagyon bonyolult. A titkos űrprogram szövetségnek megvan a saját tanácsa, amely döntéseket hoz. Általában engedelmeskednek a tanácsnak. Néha viszont nem. A katonai ipari komplexum titkos űrprogramjának parancsnokságát és irányítását technológiailag olyan helyeken látják el, mint az Eglin légibázis és a MacDill légibázis. De a döntéshozás a Védelmi Minisztériumban történik, és a Védelmi Minisztériumon belül a Védelmi Hírszerző Ügynökségné. A bolygóközi vállalati konglomerátum, ICC, irányítja a technológiák gyártását, amelyek eljutnak aztán a különböző űrprogramokhoz. De a különböző űrprogramok vezetését más-más szervezetek látják el, amelyek mindegyikébe egy pontig a Kübál beszivárgott és irányítás alatt tartja őket. Vilkok, és mi a helyzet a Solar Wardennel? Korei, a Solar Warden többé nem így nevezik. Próbálok hozzájutni, hogy mi a jelenlegi műveleti neve. Ezt ugyancsak a Védelmi Minisztériumon keresztül irányítják, de a haditengerészeti hírszerzés oldaláról. Vilkok, hát én azt gondoltam, hogy a Solar Warden egy szakadár civilizáció. Szóval hogyan tudná a Védelmi Minisztérium irányítani ennek bármely aspektusát? Korei, a Solar Warden program nem egy teljes szakadár civilizáció.
viszont a bolygóközi vállalati konglomerátum és a náci frakció alapvetően egy teljes szakadár civilizáció. Ők teljesen elszakadtak és egyáltalán nem a földről irányítják őket és a parancsnokságukat sem innen látják el. A katonai szervezetek vagy programok azonban a bolygóról kapják a parancsokat és innen irányítják őket. Ennél fogva ők nem alkotnak egy teljesen elszakadt civilizációt. Vilkok, oké. A következő kérdés nagyon érdekes. 19. kérdés: ki a fene a drákonidák fő emberi kapcsolattartója? Korei, nincs egy legfőbb kapcsolattartó. Van egy szervezet, amiről elmondták nekem, hogy a legtöbb kapcsolattartást végzi a drákonidákkal. És ez a 200-ak bizottsága. Ők ilyen elit jellegű, pénzügyi elit jellegű emberek mindenhonnan a bolygóról. Vilkok, létezik az az elgondolás, hogy a titkos társaságok legmagasabb szintjén van egy olyasmi, amit palládiai rítusnak neveznek, ahol az a cél, hogy kesztyűje légy a titkos hatalomnak, amit a Kübá irányít. Gondolod, hogy efikók közül néhányan használják ezt a palládiai rítust és néha telepatikus kapcsolatban állnak a drákonidákkal? Korei, nos, a drákonidák egész végig interakcióban vannak az emberekkel, akárcsak az Anshar. Sok esetben testen kívüli tapasztalásokat tesznek és bemennek az emberek otthonaiba, meg ehhez hasonlók. A legfőbb szerv, amelynek hozzáférése van a királyi drákonidákhoz, az a 200-ak bizottsága. Vilkok, a következő kérdést már érintetted korábban, de újra felmerült. 20. kérdés: miért nem kapunk egyetlen jó képet sem földön kívüliekről vagy ufókról, amikkel munkád során találkoztál? Miért nem ad engedélyt a szövetség arra, hogy fotókat vagy videókat bocsássanak ki olyasmikről, amikről akarják, hogy tudjunk jelen pillanatban? Korei, a szövetség alapvetően megbeszéléseket folytat a Kübállal a megadásukról. Szóval mindent a terv alapján tesznek. Vilkok, tehát a tervnek részét képezi az is, hogy egy bizonyos ponton valódi videókat és fényképeket tesznek közé. Korei, egy bizonyos ponton igen, de jelenleg ez a kozmikus törvények ellen való lenne. Kapcsolatba állnak lényekkel, ami része ennek a kozmikus törvénynek, és nem feladatuk megmutatni nekünk videókat vagy képeket ezekről a lényekről. Az emberek sok problémát okoznak nekem, amikor azt mondják, miért nem készítesz fotókat vagy ilyesmi. De még ha meg is mutatnék egy képet vagy videókat, az emberek azt mondanák, ó, hát ez csak CGI. Számítógéppel csináltad. Szóval a fényképek manapság nem szolgálnak akkora bizonyítékul, mint azt a legtöbb ember állítja. Vilkok, mivel hogy ez olyan sokszor felmerül, hadd hozzam fel azt, ami sok helyen előbukkan az egység törvényében, amikor is arról beszélnek, hogy az ő küldetésük az, hogy felajánlják nekünk az igazságot, bizonyítékok nélkül. És azt mondják, hogy az ő céljuk, a küldetésük, hogy elültessék a rejtély magját, így ösztönözve téged arra, hogy a keresés útjára lépj. Szerkesztő, az egység törvénye így ír erről: aratás lesz, ahogy hívhatnátok talán, lelkek aratása, hamarosan a bolygótokon. Megpróbáljuk a lehető legnagyobb termést begyűjteni e bolygóról. Ez a mi küldetésünk, mivel mi vagyunk az aratók. Hogy a lehető legnagyobb hatékonyságot elérjük, ahhoz először egy keresési állapotot próbálunk teremteni a bolygó azon lakosai közt, akik hajlandók keresni. Ezek volnának azok, akik közel állnak a vibráció elfogadható szintjéhez. Az e szint felettiek persze nem olyan érdekesek számunkra, hiszen ők már, ahogy mondjátok, megütik a mércét. A sokkal a szint alatt lévőkön pedig sajnos, mi jelenleg nem segíthetünk. Most azoknak a számát próbáljuk emelni egy relatíve kis százalékkal, akik a szeretet és megértés ösvényére lesznek begyűjtve. A bolygó lakosaiból még ez a kis százalék is hatalmas létszám, a mi küldetésünk pedig az, hogy a tiétekhez hasonló csoportokon keresztül terjesszünk el információkat oly módon, hogy azokat elfogadhassák vagy elvethessék, vagyis azok olyan állapotúak legyenek, hogy hiány legyenek annak, amit bolygótok népe bizonyítéknak tart. Nem konkrét bizonyosságot kínálunk nekik, ahogy ők mondani szokták. Igazságot kínálunk nekik. Küldetésünk fontos eleme, hogy igazságot kínálunk bizonyíték nélkül.
Így módon a motiváció az egyén számára minden esetben belülről jön elő. Így módon az egyén rezgési szintje megemelkedik. Bizonyíték felkínálása vagy az említett igazság oly módú rákényszerítése az egyénre, hogy ő kénytelen legyen elfogadni azt, nem járna hasznosítható hatással a vibrációs szintre nézve. Ez, barátaim, a népetek megközelítését illető módszerünk rejtélye. Szerkesztő vége. Korei, nos, a tudatosságunknak természetes úton kell fejlődnie. Ezek a hatalmas tudatosságbeli ugrások nem hiszem, hogy egészségesek. Azt hiszem, hogy egy folyamaton kell keresztül mennünk. És ennek a folyamatnak a része, hogy megtanuljuk az igazságot, kibővítjük a tudatosságunkat ezen új igazságokon keresztül. Ez egy folyamat, amin mindannyiunknak keresztül kell mennie. Wilcock, az egység törvénye ugyancsak azt mondja, hogy a rejtély folyamata, amikor még nem teljesen ismered fel, hogy ezek tények, megteremti az akarat és hit képességét. Beszéltek-e neked valaha az akarat és hit fontosságáról? Igen. Az akarat közvetlenül kapcsolódik a társteremtéshez, akárcsak a hit. Mindkettő fontos összetevője a társteremtésnek a társteremtő tudatosságunkkal együtt. Szóval egy bizonyos értelemben, ez az anyag vissza van tartva előlünk, hogy inspirálja a fejlődésünket, hogy inspiráljon bennünket a keresésre, hogy akarjuk kitalálni, hogyan tudnánk még inkább részt vállalni ebben a világban. Igen, és hogy egy természetes evolúción menjünk keresztül, az evolúció folyamatán, egy tudatosságbeli értelemben. 21. kérdés most, hogy a genetikai kísérleteknek vége. Honnan tudjuk, hogy a földi embereket, akik azoknak a kísérleteknek a produktumai, nem fogják elvinni a Földről zálogként más csillagrendszerekbe, hogy a kísérletet valahol máshol folytassák? Korei, nos, ezt nehéz lenne számukra megtenni a felállított blokkád miatt. Minden genetika, ami itt a Földön található mostantól emberi tulajdonnak számít. Az összes genetika, ami itt van, a miénk, hogy azt tegyünk vele, amit szeretnénk. Szóval nem lehetséges, hogy ezek a szuperföderációs csoportok elmennek és elvisznek magukkal olyan embereket, akiknek a genetikáját megbügykölték és elviszik őket valahová máshova. Blokkolják őket, ha ilyesmivel próbálkoznának. Így van. Az egyik dolog, ami történni fog, hogy azok, akik ide inkarnálódtak, sokan közülük, lehet, hogy nagy csoportokat látunk majd meghalni, de ez csak annyi lesz, hogy ezek az emberek hazamennek, vissza a lélekcsoportjukhoz. Ők a kísérlet részeiként voltak itt és most itt az idő számukra, hogy visszamenjenek, szóval elhagyják a testüket. És ez lehet, hogy részét képezi annak, ami a napvillanáskor vagy napvillanásokkor fog történni. Lehetséges. 22. kérdés: mit tehetnek ebben a közösségben az emberek, hogy elkezdjék felkészíteni barátaikat vagy a családjukat, akiknek fogalmuk sincs arról, hogy mi folyik, mi pedig tudatában vagyunk ezeknek a hatalmas változásoknak, amik felénk közelednek? Hogyan segíthetünk abban, hogy felkészítsük azokat az embereket, akik még semmiféle ismerettel nem rendelkeznek erről? Korei, nos, ez a tökéletes időpont erre, mert most megyünk keresztül azon, amit te a Reir nagy ébredésnek nevezett. Mindenki elkezdi kinyújtóztatni a karjait, körbenézni és felismerni, hogy mindeddig aludtunk. Na most, nem menj oda a barátaidhoz és a családodhoz azzal, hogy 240 cm magas kék madarak üzenetéről akarsz beszélni, vagy földön kívüliekről, akik őrületesen néznek ki. Arra van szükség, hogy közeledjünk a családtagjainkhoz és elkezdjük elültetni bennük a titkos űrprogramról szóló információkat, a kifejlesztett emberi technológiákról szóló információkat, a technológiákról, amik odakint vannak, de elzárják őket előlünk. Beszélj arról, hogy ezek meggyógyíthatnak bennünket, elláthatnak ingyen energiával, sótalanítani tudják a vizet, élelemmel láthatják el a bolygót, és ezek a dolgok mind elérhetőek. Szóval azt mondod, hogy a legjobban úgy tudjuk ezt kezelni, hogy megvárjuk, amíg lehetőség mutatkozik a tanításra, amikor valaki feltesz egy kérdést és egy bizonyos irányú érdeklődést mutat. Elültetheted a magokat. Ha valami megy éppen a híradóban, és látod, hogy nyugtalanítja őket, akkor elhinthetsz némi extra információt.
Tudtad, hogy vannak más űrállomásaink is odakint, amit nem mondtak el nekünk? Tudod, hogy az a háromszög alakú repülő, amiről hallottunk, tulajdonképpen egy UFO? Ezek a mieink. Mi repdesünk velük ki az űrbe és vissza. És az emberek ezt könnyebben el fogják hinni. Azt mondják majd, ó, igen. Oké. És aztán elkezdenek kérdéseket feltenni. Hát akkor, milyen más technológiákat tartanak még titokban előlünk? Így bővülnek majd ezek a kérdések. Ha rögtön földön kívüliekről beszélünk nekik, amikor arra vannak programozva, hogy elutasítsanak mindent, aminek köze van a földön kívüliekhez, akkor ezen az úton nem jutunk sehová. Vilkok, az egyik dolog, amiről úgy találtam, hogy nagyon jól működik, amit én a 10% szabályának nevezek, és ez a következő: mondd el az embereknek 10%-át annak, amit valójában mondani akarsz, és aztán állj meg és várd, hogy válaszoljanak. Hogyan érzel ezzel kapcsolatban? Mert azt hiszem, sokan nagy monológokat adnak elő, és ez igazán veszélyes lehet. Igen, az emberek elveszhetnek ebben. Igen, ez jó ötlet. A kicsi, könnyen emészthető darabkák révén tudjuk elültetni ezt az emberekben. És aztán, ha valaki témát vált, nem feltétlenül kell akarnod tovább nyomulni. Így van. Várj, amíg elgondolkoznak rajta, és aztán visszatérsz rá később, elhinted a magokat és aztán elsétálsz. Epizód vége.